Lélektérkép, a tested üzen, második rész. Torokfájás, torokszorítás. Nem a torkod fáj, hanem a ki nem mondott szavak feszítenek belülről. A szavak feszítenek, amiket magadba tartasz. A mondatok, amiket nem mertél kimondani. A könnyek, amiket lenyeltél, és ott rekedtek benned. A torokfájás gyakran nem betegség, hanem a belső csend. Amikor nem mondod ki, amit érzel. Amikor félsz megszólalni, mert attól tartasz, hogy elutasítanak, vagy elhagynak, vagy kinevetnek. A tested ilyenkor jelez, hogy elég volt a hallgatásból. Mert a szavak, a mondatok, amiket nem mondasz ki, azok ott maradnak, és egy idő után fájni kezdenek. Ne nyelj le több érzést. Ne tarts magadba több nemet. Ne folytsd el azt, ami benned él. Mert a torkod bizony tartja, de egy idő után már neki is túl nehéz. A hangod a lelked ajtaja. Ha bezárod, a torkod összeszorul. Engedj ki a torkodból mindent. Engedd ki magadból. A torkod nem csak fáj, beszél hozzád. Meg akar tanítani rá, hogy beszélni biztonságos. Nem kell ordítani, elég csak halkan, őszintén kimondani azt, ami benned van, és ami szorít. A gyógyulás a hangoddal kezdődik. Nem a torkod fáj, a lelked szeretne végre hangot kapni.